Vince vagyok a Befejszem csatornából, és itt vagyok Osztrákiában. Eljöttem megnézni, hogy milyen itt az élet. Ugye emigráljuk ide, vagy nem? Megéri otthagyni a magyarországi otthonomat, jobb életreményében. Hogy élnek itt a helyiek? Milyenek az osztrákok? Igazából még nem nagyon láttam, de hát találok majd egyet. Hogyha kíváncsiak vagytok, hogy milyen itt a hangulat, és hogy kapok-e munkanélküli segélyt, akkor tartsatok vele, ez egy jobb videó lesz. Azt álltam meg. Első benyomásom az az, hogy olyan, mint Budapest, csak minden ilyen szabályos, hát nem tudom, nehéz elmondani. Minden nagyjából ugyanúgy néz ki, mint Budapesten, csak nem ilyen pusztulat hangulatú, meg nem ilyen össze-vissza, hanem minden ilyen sima, egyenes, párhuzamos, merőleges. Nincsenek csövesek, nincsenek kéregetők, nincsenek emberek, akiktől le kell sütni a szemedet, és nem érzed azt, hogy be kell feszülnöd. Most így készen kell állnod egy konfliktusra. Budapesten én mindig ezt érzem. Ez a vasútállomás, most képzeljük el egy budapesti vasútállomás előtt milyen emberek ülnek. Itt meg mindenki csak úgy jár van magának. Futárok nemzetisége hasonló a budapesti futárok nemzetiségéhez. Visszavonom az előbbi állításomat, amit az aluljárókban láttam már két kódus. Az egyének még kutyája is volt. Viszont legalább nem jönnek oda hozzá, hanem ha akarsz, akkor adsz nekik, ha nem akarsz, akkor majd nem adsz. Legalább még sétálbiztonságban vagy. És még egy dolog, ami más. Mások az illatok. Budapesten ilyen füllet poshat húgyszagban, meg tenészszag, meg ilyen dohos szag. Itt meg nem fúj a levegő, gyászfúj az aluljáróban a levegőben, nem tudom, ventilátoroznak itt vagy az Alpok levegője eljön idáig, de úgy nem érzed ilyen repkesnek a levegőt. Látjátok a patkákat? Arról beszéltem, hogy ilyen full mindenhol párhuzamos a patka, hogy mindenhol úgy néz ki, hogy ki kéne néznie. Meg az út is sima, ez csak egy random út, nem egy ilyen központi hely. Szóval a legszebb dolgok Bécsben a kereszteződéseknél a patkák. Zentrum. Ezek nem tudnak írni. Újítják a 4-es 6-ost. Másik dolog, ami tetszik, hogy itt olyan szélesek az utcák, el lehet férni. Ki volt már Budapesten, tudja, hogy egyszerre egy ember fél el a járdán, mert az autók félig a járdán állnak. Itt meg minden utca pont ilyen kellően tágas, és így el lehet férni. Ott játszanak a bosnyák és magyar gyerekek. Bécsnek a népességének vagy a 20% külföldi importálják a fiatalokat, hogy legyen, aki megcsinálja a hamburgert. Következő generáció osztrákjainak is. Tehát ha osztrák vagy, akkor miért akarnád azt, hogy a te gyereket csinálja a hamburgert? Hogyha importálhatod a migránst, és megcsinálja ő a hamburgert, kevesebb pénzért, kevesebb munkajogokért, a te gyereked meg lehet a műszakvezető. Itt vagyunk a Hungária körúton, úgy tűnik az van itt is. Szarevő étterem. Megnéztem Bécs lakosságának a 60,7%-a született Ausztriában, tehát a 40%-a pedig nem. 1.200.000 lakos van, aki Ausztriában született, kb. 300.000, aki Európában, és kb. 500.000, aki nem. Itt is megvan az a réteg, aki a villamoson hangosan zenét hallgat, és véletlen egybeesik a bőrszíne sötétsége azzal, hogy mennyire hangosan hallgatja a zenét. De ez csak egy szubjektív megfigyelés, nem jelenti, hogy valóság alapja van, vagy tényszerű, csak én úgy érzem, hogy van ilyen összefüggés. Viszont aki itt hallgat hangosan zenét a villamoson, azok hát szerintem a mi villamoson zenét hallgatós embereink azok ütőképesebbek és kompetensebbek, úgyhogy ezektől nem érzem kellemetlenül magam, mert ennek a társadalomnak az a rétege tartabb szerintem. Úgyhogy ezért nem olyan kellemetlen. Basszus, nézzétek már, ilyen egy átlag osztrák lakás. Mi meg ott nyomorgunk Budapesten. Nyugaton bezzeg. Nézd meg, ilyen lakásban lakhatnék, ha itt laknék. Én meg ott élek a pesti magyar putriba. Legszegényebb osztrák lakás.
Na jó, vicceltem, igazából ez a Schloss Belvedere, azaz Belvedere kastély. Ezt Belvedere János építette 1983-ban. Aztán ugye 89-ben privatizáció során visszakerült. Ja, nem, az Magyarország, itt csak úgy volt a kastély, és akkor így is maradt. Kagi. $900 g Nutella. 5,5 euró. 2 euróért kapsz 0 eurót. Van nekem egy fajelméletem, mely szerint innen nézve a magyar, a szláv és a különféle nem európai nemzetek tagjai, azok alsóbrendű fajok, mint a nyugat-európaiak. Ezért a nyugat-európaiak importálják, például itt megnézze bármilyen pincért, egyik se osztrák, mindegyik vagy magyar, vagy afrikai, vagy valami ilyesmi. Tehát importálják az alsóbrendű embereket, hogy szolgálják őket ki. Tehát ez a elfogadó duma, hogy mi nem vagyunk rasszisták, gyere ide, mi elfogadunk olyannak, ahogy vagy. Azért fogadják el, mert elfogadunk olyannak, amilyen vagy, ameddig te a társadalom alsó rétegeiben fogsz lakni, és odahozod nekem a kajámat, és kipucolod a WC-met, addig elfogadunk, addig így mosolygunk, meg bólogatunk, hogy te is olyan vagy, mint mi, közben nem olyan vagy, mint mi. Mert a fehér szőke emberek mindig fehérek és szőkék lesznek, és hogyha összekeveredik, akkor az pedig egyből látszik. Szóval ezt találtam én ki, ez az én szubjektív gondolatmenetem. Bizonyára sokan így gondolják a bevándorló országokban, csak nem ezt kell mondani, hanem azt, hogy jaj, nem vagy elég nyugodtan. Tehát a lényeg, hogy legyen itt olcsó munkaerő, aki elvégzi a legalja munkát. Ezt hogy érhetjük el? Úgy, hogy bólogatunk az olcsó munkaerőnek, hogy hidd el, nem vagy alsóbrendű, és amíg ezt mondjuk neki, hogy hidd el, nem vagy alsóbrendű, addig nem fogja zavarni, hogy amúgy alsóbrendű. Wow, egy templom. Nézzétek, ma ott megy a ló, le vannak maradva. Wow, mekkora templom. Bele se fér a képbe. Wow, régi autó. Azt a mindenit. Itt egyébként a Vörösmarty tér, az a Szent István bazilika. Különösen tetszenek a 18. századi ruhába öltözött közel-keleti emberek. Jól áll nekik ez a jelmez. Itt vagyok most a bevándorló negyedben, amint látni, folyamatosan robbantanak, nincsen velük bírás, nem tudnak beilleszkedni a társadalomba, szóval jó, hogy nem engedjük be őket. De hát nézzétek, mit csinálnak, ezek nem illenek be a kultúrába. A keresztény kultúrában nem összeegyeztethető. Mi tudunk normálisan viselkedni, de ők, ahonnan jönnek, nem tudom, közel-keletről, vagy Arábiából nem tudok viselkedni, és ezt hozzák magukkal, és ezért nézzétek, mit csinálnak. Kiverik a balhét. Veszélyes környék. Ezek a sok beilleszkedni képtelen külföldiek még kendőt is hordanak. Nézzétek, ha minden asszonyon kendő van. Nem merem rájuk mutatni, de hát mögöttem látszik. Kendőjük van, azt nem tudják, hogy kell viselkedni. Nézzétek! Hát az ő kultúrájuk nem összeegyeztethető a miénkkel. Játszanak a játszótéren, és közben barna a bőrük. Nehogy már. Mi magyarok, mi máshogy játszunk a játszótéren. Mi magyarok ismerjük a magyar virtust. Galamb. Döglött lószobor. Na jó, igazából értem az aggodalmat, mert tényleg csúnyák ezek az emberek. Főleg egy magyarhoz képest elég ocsmány fejük van. De hát igazából nem tehetnek róla, hogy csúnyának születnek. Mert meg attól, hogy valaki rusnya, és úgy néz ki, mint akihez a cipőtalpammal se érnék hozzá. Most attól, hogy ronda, mint a szar, attól nem jelenti, hogy rossz ember. Na jó, ez most köbött ide, ez mégis rossz ember. Meggondoltam magam, visszavonom minden állítást. Jó hely ez a Bécsisztán. Osztrákisztán.
Jó hely ez az Osztrákisztán, kedvenc európai városom. Egy dolog még feltűnt, hogy akinek babakocsia van, az 100%-ban nem osztrák. Tehát így, mintha csak annak lehetne babakocsi gyereke, aki nem ausztriai születésű. Ez is ilyen érdekes egybeesés. Hogyha valaki bármi felbosszantja magát, amit mondok, akkor írjátok meg kommentben, hogy mit gondoltok. Nem muszáj mindenkinek ugyanazt gondolni. Lényeg, hogy meghallgassuk egymást, és legyen párbeszéd közöttünk. Tony Pink, osztrák étel különlegesek. Nézzük az osztrák étel különlegességeket. Durán, Tandoori Brot, sajtvilág. Ja, Amir sajtvilága. Gábor cigányasszony. Almidan. Ezek ilyen tiszta osztrákok. Baba Alarayan. Abi neredesin tam olarak? Ben arkadaşım. Szóljatok, ha látok egy osztrákot. Emlékeztek, mikor azt mondtam, hogy itt tiszta minden? Hát ez erre a környékre valami nem igaz. Ugye, többi környék tiszta volt, de hát itt azért van egy pár személy, de nézzétek, ott el van dobva a pohár, el van dobva a cigicsik, és itt a kuka 5 méterre, de ledobják maguk alá. Nem tudom, ez miért lehet, hogy aki itt lakik, az maga alá dobja, aki odébb lakik, az meg nem dobja maga alá. Hát itt tudjátok, írjátok meg kommentben. Kúrpark, így lehet, hát ki tudja mit csinál. Egy dolgot hiányolok innen. Ez olyan, mint a Városliget, csak nincs autózaj. Kéne ide egy főút, ami az ország egyik legforgalmasabb útszakasza, hogy ez így átmenjen a parkon keresztül. Ott már van egy repülő, ez jó kezdet, de még van mibe fejlődni szerintem. Ez az osztrák alma nem olyan jó, mint a magyar alma. Ez most 100% igaz. Ráadásul 2 euró volt, tehát, vagy 700 forint kilója. Nem olyan jó, mint a magyar alma. Tudom már, hogy miért volt olyan szemetes ez a környék. Mert az mivel nem a belváros, hanem egy kicsit kijebb van, ezért oda ritkábban jár a takarító, mármint ez a szemétszedő, vagy hogy hívják ezt, utcaseprő. És ezért gyorsabban felgyülemlik. És nem gyorsabban gyülemlik fel, hanem ami felgyülemlik, nincs aki eltakarítsa. Szerintem ez lehet az oka. Egy Aldis péksütit, 1 euró volt akciósan, sajtos sonkás stangli. Nézzük milyen. Elég finom amúgy. Olyan, mint az alma. De hülye. Ez nagyon menő ez a fa. Gondolkoztam, hogy lehet ilyen lapos anibefa. Hát úgy, hogy levágták mindig. Basszus. Hát úgy, hogy mindig levágták azt, ami nem pont így szépen egyenesen megy tovább. Aztán az elágazókból is csak azt hagyták meg, ami nagyjából párhuzamos. És így ilyen tökéletes lap lesz. Nagyon menő. Mint egy legyező. Nyírfák. Nem tudom, mert én nyíregyházi vagyok. What the heck? Ez a budi. Hát nem mutatom meg belülről. Arra jutottam, hogy a csatornámon ott húzom meg a vonalat, hogy a budit azt nem mutatok. Viszont ez nagyon menő budi. Ilyen 1 méteres karimája van, és ilyen lebegő ülőkén kell ráülni. És az 1 méteres karikába lejön a vízes, és nem is kell tisztítani, mert nem tudsz mellé húgyozni, mert mellé szarni. Hát és ingyen van. Uff, és be lehet zárni. És nincs büdös, hanem automatikusan szellőzik, meg kering. Hihetetlen. És ingyen van. Ez nagyon ijesztő. Ekkora ház, de én még nem láttam.
ilyen Minecraft világ. Egy horrorfilm lenne. Segítség, segítség. Hol vagyok? Jaj, jaj. Mi a fene ez? Szingapúr? Segítség. Még az épülő épület is sokkal párhuzamosabb, meg szabályosabb, meg erőlegesebb. Jaj, jaj, szédülök. Jaj, jaj. Újabb két dolog, amit megfigyeltem. Egyrészt az emberek folyton lögdösödnek, tehát nem szól, hogy bocsi, hanem meg nem így megérint, hogy bocsi, hanem így elsodor, vagy így megtanult, hogy tanul meg mi a rend. Szerintem ez a mi kultúránkban azért hiányzik, mert akkor megvernénk. És meg úgy se verik meg, és akkor lehet lögdösni. Amúgy tök fura, azt hittem, hogy így ennyire nem lesz különböző, azt hittem ugyanolyan nagyjából, mert hát közös múlt, meg itt van 3 órára, de fura, hogy mennyivel másabb. Plusz azt is észrevettem, hogy itt én vagyok az a réteg, aki, hogyha szemkontaktus van vele, akkor lehajtod a fejed. Tehát ülök, nézek ki magam elé, és elmegy egy ilyen középkorú nő, és így lehajtja a fejét. Mert hogy jaj, itt a férfi, aki nem egy béta az meg a harmadik, hogy itt minden férfi egy ilyen lúzerban. És akkor ha én csak úgy létezek, puszta létem az, hogy férfi vagyok, meg magas vagyok, meg széles a vállam, meg szőrös a fejem, az már ilyen pánikot kelt, és akkor így, jaj, hát bocs, hogy nem vágtam le. Hát ez én igen, tudom, bűn, hát bocsánat, nem tettek róla. Ez a videó nem a standard turista dolgokról fog szólni, hanem az olyan dolgok, amik tényleg fontosak. Például más országokban miért nincs színkódolva az ásványvíz? Magyarországon minden rózsaszín az szénsavmentes, és minden kék szénsavas. Itt most ez egy szénsavmentes. És miért hívják Asztóriának, mint egy csomó pontot Budapesten? Ezek az élet igazi kérdései, ezek relatívisak, ami az igazi közembert foglalkoztatja. Nálunk emeletes vonatok vannak, ezek meg a kis szarvonattal mennek, érzed már. Nagyon kellemes a hangulat ebben a parkban most. Csicseregnek a madarak. Bevallom, egy kicsit már elegem volt a városból. Ugyanúgy az inger küszöbömet megerőszakolja a Bécs is, mint Budapest. Ahogy öregszem, egyre kevésbé bírom ezeket a nagyvárosokat, és egyre inkább vágyok a természet felé. De most jó végre egy kicsit megpihenni, kitisztul az agyam. Fura, hogy nem rángatom így a kamerát. De most jó egy kicsit megpihenni. Összességében ez egy érdekes város. Egyszerre modern, multikulti, és közben olyan, mintha Iránba lennél. Meg közben az egésznek van egy ilyen kamu hangulata, ilyen Sisi hercegnős 19. századi hangulat. Képzeld azt, hogy 1800-ban vagy, de közben mindenkin burka van, és akin 1700-as Mozart ruha van, az meg úgy hívják, hogy Abdul. Szerintem ez kicsit offos. Nem azért, mert Abdul nem lehet Mozart. A 18. meg 19. századi osztrák kultúrának semmi köze nincs a mai nyugat-ázsiai kultúrákhoz. Na mindegy, csak így kis rasszizmus így a végére. Ha te máshogy gondolod, írd meg kommentbe nyugodtan. Igazából nem kell mindent komolyan venni, van, hogy csak direkt provokatívan mondok valamit azért, hogy reakciót váltsak ki a nézőkből. Úgyhogy ha valami olyat mondtam, ami szerintetek sértő, nem kell azért annyira megsértődni, csak írjatok egy kommentet, hogy ezért vagy hülye, és én ezt gondolom helyette. Végül ti mit gondoltok, ti élnétek Bécsben? Szerintetek ide emigráljak? És kérjek munkanélküli segélyt? Írjátok le kommentben. Köszönöm a Patreon támogatóimnak és a csatorna tagjaimnak, az ő pénzükből jöttem most Bécsbe. Legközelebb hova menjek, ezt is írjátok meg kommentben, mindent leírhattok igazából. Találkozunk legközelebb, sziasztok!